Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Miért olyan nehéz megérteni a folyadékok mozgását? Üdvözöllek a Nettanár csatornán! A mai napon a folyadékok titokzatos viselkedéséről fogunk beszélni. Arról, miért olyan nehéz megjósolni, hogy hogyan mozog a víz, a levegő, vagy akár a vér az ereinkben. Kérlek, maradj velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Ha elindítasz egy kis hajót egy tóban, látszólag egyszerű dolgot látsz. A víz fodrozódik, hullámokat vet, aztán lecsillapodik. Mégis, ha valaki azt mondaná, számolt ki pontosan, hogy fog kinézni ez a fodrozódás 5 másodperc múlva, hát egyet mondok, sok szerencsét hozzá. A folyadékok mozgása az egyik legtrükkösebb dolog, amit a fizika valaha látott. Nem azért, mert nem ismerjük a szabályokat. Sőt, a klasszikus fizika egyik leghíresebb egyenletrendszere, az úgynevezett Navier-Stokes egyenletek pontosan ezt próbálják leírni. A baj az, hogy ezek az egyenletek úgy viselkednek, mint egy dacos kamasz. Kiszámíthatatlanok, nyugtalanok, és néha egyáltalán nem hajlandók engedelmeskedni. De mielőtt belevágnánk a bonyodalmakba, tegyük fel az egyszerű kérdést. Mi is az a folyadék egyáltalán? És most ne elégedj meg azzal, hogy valami, ami folyik. A tudomány válasza mélyebb. A folyadék olyan anyag, amely nem őrzi meg a szkalakját, de megőrzi a térfogatát. Vagyis, ha beletöltöd egy pohárba, felveszi a pohár alakját, de nem tágul ki, mint a gáz. És itt jön a csavar. Minden kis részecskéje képes elmozdulni a többiekhez képest, de mégis valahogy összehangoltan mozognak. És ez a valahogy a kulcs. A szilárd testek világa egyszerűbb. Ha megnyomsz egy acélrudat, az egy picit összenyomódik. Ha túl erősen nyomod, eltörik. Ennyi. De a folyadék az nem csak reagál az erőre, hanem elkezdi szétvinni azt. Olyan, mintha minden egyes kis részecskéje azt kérdezné a többiektől, mit csinálsz, merre mész, akkor én is arra jövök. És ez a kollektív viselkedés az, ami miatt az egész rendszer olyan bonyolult. A fizikában van egy fontos elv. Ha valamit jól akarsz leírni, először definiálnod kell a rendszeredet. De mit nevezel itt résznek? Egy vízcsepp, egy molekula, egy mikroszkopikus térrész, és hol húzod meg a határt, ha a víz nem ismer határokat? Ha egy zsebkendőre vizet cseppentesz, az nem áll meg a szélén. Beleszivárog, tovaterjed, összekeveredik, szétfolyik. Ráadásul a mozgása is időben változik. Ami most nyugodt folyás, az másodpercek múlva örvénybe fordulhat. És itt még mindig csak egy kis patakról beszélünk. Nem az Atlanti-óceán áramlásairól, vagy a Föld légkörének kavargó örvényeiről. Képzeld el, hogy egy liter víz minden egyes kis részecskéje több mint 33 billiárd darab molekula. Külön-külön is mozgásban van. Mégis valami rendezett viselkedést mutat. Ez olyan, mintha 33 billiárd ember próbálna egy flashmobot csinálni a hősök terén, és mégis valahogy működne a koreográfia. Na jó, kicsit sántít a hasonlat, mert a vízmolekulák legalább nem szelfiznek közben, de a lényeg, valamilyen rejtett rend van a káosz mögött. Ez a rend azonban nem mindig mutatkozik meg. Néha a folyadékok nyugodtan viselkednek, máskor viszont teljesen kiszámíthatatlanná válnak. A tudósok ezt lamináris és turbulens áramlásnak nevezik. A lamináris az, amikor a folyadékrétegek szépen egymás mellett haladnak, mint egy jól szervezett vonat. A turbulens viszont olyan, mint amikor az utasok egyszerre döntenek úgy, hogy felugranak a helyükről és táncra perdülnek. De erről majd később mesélek részletesebben. A lényeg most az, hogy a folyadékok mozgása olyan összetett, hogy még a világ legokosabb elméi sem tudják mindig pontosan leírni. Nem véletlen, hogy a Navier-Stokes egyenletek teljes matematikai megoldásáért
$1 millió díjat ajánlott fel a Clay Matematikai Intézet. Szóval, amikor legközelebb leengeded a fürdővizet, és nézed, hogyan örvénylik a lefolyóban, tudd, az emberiség egyik legnagyobb megoldatlan rejtélye csobog ott a kádban. És ez még csak a kezdet. Hogyan írható le egy folyadék mozgása? Ha egyszer elhatározzuk, hogy megértjük a folyadékok viselkedését, akkor felmerül a legegyszerűbb kérdés. Oké, de mégis hogyan írjuk le, hogy egy folyadék mozog? Mert itt nem elég azt mondani, hogy megy valamerre a víz. Tudnunk kell pontosan merre, milyen gyorsan és hogyan változik az időben. Na itt jön képbe az, amit úgy hívunk sebességmező. Ez egy elvont fogalom, de ne ijedj meg. Valójában egész intuitív. Képzeld el, hogy a víz minden kis pontjában kis nyilacskák állnak, amik mutatják, hogy ott éppen merre áramlik a víz, és milyen gyorsan. Ez a nyilacskamező maga a sebességmező. Egy háromdimenziós térképe annak, hogyan mozog a folyadék minden pillanatban. Ez tehát a nagy térképünk, de mire megyünk vele? Nos, 2 dologra mindenképp szükségünk van. 1. Tudnunk kell, hogy nem veszítünk el anyagot. Ez a kontinuitási törvény. A folyadék nem tűnik el csak úgy, mint egy rossz kifogás egy dolgozatnapon. Ami bemegy egy csőbe, annak valahol ki is kell jönnie. Vagy ha közben kitágul, akkor annak is megvan a módja. A kontinuitási törvény tehát arról szól, hogy az anyag, jelen esetben a folyadék, megmarad. Nincs semmi trükk. Vagyis amit az egyik helyen betolsz a rendszerbe, az vagy tovább halad, vagy felhalmozódik. De soha nem sublimál a semmibe. És van 2, az erőhatások törvénye. Vagyis Newton bácsi klasszikus szabálya, minden test megtartja mozgását, vagy változtatja azt, ha valami erő hat rá. Ez itt sem más. A folyadék részecskéire különféle erők hatnak. Például a gravitáció, a nyomáskülönbségek, a belső súrlódás, meg persze azok az erők, amiket a környezet vagy egy csőfa gyakorol rájuk. És itt jön az, amit úgy nevezünk mozgásegyenlet. Ez leírja, hogy a sebesség hogyan változik időben és térben, azaz, hogyan gyorsul vagy lassul a folyadék, és mi okozza ezt a változást. Ez nem csak arról szól, hogy merre megy a víz, hanem arról is, hogy miért éppen arra. Na most, mielőtt bárki azt hinné, hogy itt valami rettentő elvont, zárjuk ezt le egy közérthető példával. Képzeld el, hogy egy vízvezetékcső egyik végén megnyitunk egy csapot. A víz elkezd áramlani. Miért? Mert a csapnál alacsonyabb a nyomás, mint a tartályban. Tehát a folyadékot egy nyomáskülönbség hajtja előre. A részecskék, mint az izgágadiákok, tolakodnak a kijárat felé, mert ott tágasabb tér és kisebb nyomás várja őket. De ez a tolakodás nem megy simán. Ahogy a vízmolekulák mozognak, közben ütköznek, súrlódnak, és ez az, ami viszkozitásként jelenik meg. Vagyis a folyadék belső ellenállása. Ha csak nyomáskülönbség lenne, akkor a víz úgy menne át a csövön, mint egy menetrend szerinti gyorsvonat. De mivel a részecskék személyes teret igényelnek, a mozgás nem tökéletes, és ez adja meg a dinamika karakterét. A nagy trükk tehát az, hogy ezt az egészet, az anyag megmaradást és az erőhatásokat egyszerre kell figyelembe vennünk. Így születik meg a híres Navier-Stokes egyenletrendszer, amely egyesíti a kontinuitási törvényt és a mozgásegyenletet. Ez az, amitől a fizikusok néha álmatlanul forgolódnak éjszaka. Mert bár papíron leírható, a megoldása gyakran olyan bonyolult, hogy még a legerősebb számítógépek is csak közelítő válaszokat tudnak adni. És itt jön be a fizika szépsége. Miközben ezek az egyenletek szinte felfoghatatlan mennyiségű információt tartalmaznak, mégis, ha jól használjuk őket, csodás előrejelzéseket tehetünk. Meg tudjuk mondani, hogy hol fog örvény keletkezni egy folyóban, hogyan kell kialakítani egy repülőszárnyát, hogy jól áramoljon körülötte a levegő,
Vagy hogy mennyi idő alatt ürül ki egy víztartály? Szóval a válasz a kérdésre, hogyan írható le egy folyadék mozgása? Az, hogy úgy, mint egy bonyolult szimfónia, ahol minden részecske egy-egy hangszer, minden nyomáskülönbség egy dallam, és az egész együtt egy lenyűgöző, folyamatosan változó zenemű. És hogy ezt a zenét hogyan értelmezzük, hát nem árt hozzá egy kis türelem és rengeteg matematika. De a szétsége ott van minden csepp vízben, amit egy hegyi patakban látsz áramlani. Csak meg kell tanulni meghallani. Mi történik a belső súrlódással? A víz, vagy bármilyen más folyadék nem csak úgy simán csúszik egyik helyről a másikra, mint egy korcsolyázó a jégen. Van benne valami láthatatlan ellenállás, valami belső fékezés, ami lassítja, csillapítja, elfojtja a mozgást. És ezt a fizika világában úgy hívjuk belső súrlódás, vagy kicsit elegánsabban viszkozitás. Na de mi az ördög az a viszkozitás? A legegyszerűbb példa, ha a víz mellé oda képzeljük a mézet. Ha felmelegített mézet öntesz ki egy kanálból, az csak úgy csordogál. Lustán, ragadósan, mintha nem is akarna megmozdulni. Ezzel szemben a víz szinte szökel. Ez a különbség, csúszókedvű, az, amit viszkozitásnak nevezünk. A méznek sokkal magasabb a viszkozitása, mint a víznek. És ez nem más, mint az anyag belső ellenállása a deformációval szemben. De miközben ez ennyire egyszerűen elmagyarázható a konyhában, a fizikában persze megint bonyolódik a dolog. Képzeld el, hogy egy folyadék réteget két üveglap közé szorítunk. Az alsó lapot rögzítjük, a felsőt viszont elmozdítjuk oldalirányban. Mit tapasztalunk? A lapok között levő folyadék nem egyszerre mozdul meg. A felső rész, amelyik közelebb van a mozgólaphoz, gyorsabban halad, míg az alsó, az állólaphoz közeli réteg alig mozdul. Ez a sebességgrádiens, vagyis az a tény, hogy a különböző rétegek különböző sebességgel csúsznak egymáson, ez hozza létre a belső súrlódást. A folyadék olyan, mint egy végtelen számú lapocskából álló rendszer, ahol minden réteg kicsit másképp mozog. És ezek a rétegek érzik egymást. Ha az egyik gyorsabban megy, a másik húzza vissza. És viszont ez az egymás közötti súrlódás nem más, mint az anyag viszkozitása. És itt jön a varázslat. Minél nagyobb ez az ellenállás, annál inkább fékeződik a mozgás. Ha egy folyadékban hirtelen megnő a viszkozitás, például mert lehűl, az olyan, mintha egy csúszdát bevonnánk gumival. A mozgás lassul, csillapodik. És ez nem csak laborban vagy kísérletben fontos. Gondolj például arra, amikor az autó motorjában az olaj nem elég híg. A gép megszenvedi, túlmelegszik, tönkremegy. Egy rakéta, egy repülőgép, vagy akár egy mesterséges szívpompa működése is múlhat azon, hogy megfelelően értjük-e ezt a láthatatlan súrlódást. És tudod, mi a legizgalmasabb? Hogy a viszkozitás nem mindig állandó. A legtöbb egyszerű folyadék, mint például a víz vagy az alkohol, newtoni viselkedést mutat, náluk a viszkozitás mindig ugyanakkora, függetlenül attól, milyen erővel próbáljuk megmozgatni. De vannak olyan folyadékok, amelyek ezt egyáltalán nem így csinálják. Ezek az úgynevezett nem newtoni folyadékok, amik olyanok, mintha saját akarattal rendelkeznének. Képzeld el például a híres kísérletet, kukorica keményítő vízzel elkeverve. Ha lassan nyomod, viselkedik, mint egy sűrű krém. De ha hirtelen csampsz bele, olyan kemény, hogy meg sem süllyedsz benne. Ezt nevezzük nyírásra keményedő viselkedésnek, és ez is a viszkozitás varázslatos világának része. De vissza a klasszikus folyadékokhoz. A viszkozitás mindig egy belső ellenállás, ami a részecskék egymás közötti kölcsönhatásából ered. Nem azért lassul le a víz, mert külső akadályba ütközik, hanem mert saját magát akadályozza.
Minden egyes molekula kicsit visszatartja a másikat, mint egy zsúfolt tömeg a mozgó lépcsőn. És ez a visszatartás az, ami lehetővé teszi, hogy a folyadék lecsillapodjon, kisimuljon, vagy éppen örvényt formáljon. A belső súrlódás tehát nem valami bosszantó zavar, hanem a folyadékok világának egyik legmélyebb és legfontosabb jellemzője. Nélküle a víz nem lenne víz, a levegő nem lenne levegő. Nélküle semmilyen áramlás nem lenne stabil, semmilyen energia nem csillapodna le. És a világunk sokkal zajosabb, vadabb és kiszámíthatatlanabb hely lenne. Szóval legközelebb, amikor látod, hogy egy csepp tinta szépen elkeveredik egy pohár vízben, tudd, ott dolgozik a viszkozitás. Csendben, láthatatlanul, de fáradhatatlanul, mint egy zenész, aki mindig pontosan időben játszik, de soha nem kér tapsot. Mire jók az áramvonalak és a nyomásmezők? Ha valaha rajzoltál már vízfestékkel, és hagytad, hogy a víz elfolyjon a papíron, akkor voltál tanúja egy csodának. A folyadék nem össze-vissza terjed, hanem mintázatot alkot. Nem mindig látjuk, de ha valahogy megjelenítenénk a mozgás irányát, akkor szinte festői vonalak rajzolódnának ki. Ezeket nevezzük áramvonalaknak. De vajon ezek csak esztétikus firkák, vagy valódi fizikai jelentésük is van? Az áramvonalak nem mások, mint a folyadék áramlási irányait követő képzeletbeli vonalak. Ha elindítanál egy kis hajszálat a vízben, az épp úgy haladna, ahogy ezek a vonalak mutatják. És ha sok-sok ilyen vonalat rajzolsz ki, kirajzolódik, hogyan gondolkodik a víz. Hol gyorsít, hol lassít, hol fordul vissza, vagy hol örvénylik. És most jön a lényeg. Az áramvonalak sűrűsége nem csak látvány, hanem információ is. Ahol közelebb vannak egymáshoz, ott a folyadék gyorsabban mozog, mintha összesűrűsödne az energia. Ahol ritkábbak, ott a mozgás lomhább, a dinamika kevésbé erőteljes. De a történet másik főszereplője a nyomásmező. A folyadék nem csak halad, hanem nyomást is közvetít. Ez olyan, mint amikor egy tömeg tülekedik. Ahol sokan tolonganak, ott nagy a nyomás. Ahol szellősebben állnak, ott kisebb. A nyomás nem csak statikus állapotot jelent, hanem aktívan hajtja is a mozgást. A magasabb nyomású régiókból a folyadék mindig az alacsonyabb nyomású helyek felé áramlik. Mint amikor egy dugó kiugrik a palackból, vagy amikor a fülünk kipattan a hegytetőn. És a kettő, az áramvonalak és a nyomásmezők nem független egymástól. Sőt, szinte táncot járnak. Ahol a folyadék gyorsul, ott a nyomás csökken. Ahol lassul, ott a nyomás megnő. Ez az alapja annak a fizikai törvénynek, amit Bernoulli törvénynek hívunk, és ami első hallásra teljesen ellentmond a józanésznek. Mert gondolj csak bele, ha egy csőszűkületben a folyadék gyorsabban halad, akkor ott kisebb a nyomás. Pedig igen, ez azért történik, mert a folyadék teljes energiája megmarad. Ha nő a mozgási energia, mert gyorsul, csökken a nyomásból származó energia. Mintha a víz elcserélni a nyomásban tárolt energiát sebességre. Ez nem csak fizikai kuriózum, hanem valódi, tapintható valóság. Így működnek a repülőgépek szárnyai is. A szári felső részén az áramvonalak jobban összesűrűsödnek, tehát ott gyorsabban áramlik a levegő, emiatt kisebb lesz a nyomás. Az alsó oldalon lassabban áramlik, tehát nagyobb a nyomás. Ez az, ami felhajtó erőt kelt. Nem motor, nem mágia, csak egy ügyes trükk, amit az áramvonalak és a nyomásmezők játszanak el újra és újra minden egyes felszállásnál. A nép pedig ösztönösen használja ezt. A madarak szárnya, a halak uszonya, de még a cápák testformája is úgy van kialakítva, hogy az áramvonalak szépen, zökkenőmentesen haladjanak rajta végig. Minimalizálva az ellenállást, maximalizálva az irányítottságot. És nem csak az élővilág.
Minden áramlást optimalizálunk. Szélcsatornában teszteljük az autók formáját, városokat tervezünk úgy, hogy a szél ne kavargassa szét az utcákat. Sőt, még a sportban is. Gondoltad volna, hogy a biciklisek libasorba rendeződnek verseny közben nem csak azért, hogy helyet takarítsanak meg, hanem hogy egymás mögött csökkentsék az ellenállást, amit a levegő jelent. Ezt hívják szélárnyékban haladásnak és teljesen áramvonal alapú trükk. Az áramvonal tehát nem csak vizuális fantázia, hanem a mozgás valódi nyelve. Láthatóvá teszi az egyébként láthatatlant, azt, ahogy a folyadék döntéseket hoz. Kerül, gyorsít, csúszik, lassít. És amikor a nyomásmezővel együtt nézzük, hirtelen megértjük a folyadék viselkedését, mintha megszólalna. A kérdés már csak az, meghalljuk-e, mit mond? Miért olyan különös a turbulencia? Képzeld el, hogy egy csendes kis patak partján üldögélsz. A víz szépen, simán, szinte hipnotikusan hömpölyög a kövek között. Most dobd bele egy kavicsot. Egy pillanat alatt minden megváltozik. Örvények keletkeznek, a víz ide-oda csavarodik, kuszáltá válik, mintha hirtelen megvadult volna. Na ez az, amit a fizikusok turbulenciának neveznek. És nem viccelek. Ez az egyik legnagyobb, máig megoldatlan rejtély a klasszikus fizikában. De mi is ez pontosan? A folyadékmozgás két nagy arcát ismerjük. Az egyik a lamináris áramlás, ahol a vízrétegek szépen, párhuzamosan, egymás mellett haladnak, mintha vonalzóra húzták volna őket. A másik a turbulens áramlás, ahol minden összekavarodik, a rétegek összeomlanak, örvények, örvénykák, mikroforgatagok jelennek meg, és a rendszer úgy viselkedik, mint egy dühös sárkány, akit valaki felébresztett a barlangjában. Ez a turbulencia az. Amit a tudósok egyszerűen csak úgy jellemeznek, kaotikus, időben és térben változó, determinisztikus, de kiszámíthatatlan. Egyszerre lenyűgöző és ijesztő. És ami a legszebb, vagy legtühítőbb, hogy nincsen rá pontos, általános matematikai megoldásunk. Pedig mindennapi jelenség, a csapból folyó víz, a repülőgép mögött kialakuló levegőörvény, az autók körül kavargó menetszél, vagy épp az a furcsa fodrozódás, amit a kanalad okoz a kávédban. Mind turbulencia, ami igazán megdöbbentő, hogy egyetlen paraméter határozza meg, hogy lamináris vagy turbulens áramlás alakul ki. Ez a fizika egyik kisíresztelt sztárja, a Reynolds szám, amit úgy kell elképzelni, mint egy határérték. Ha ez a szám alacsony, az áramlás sima. Ha magas, akkor viszlátrendezettség, jön a káosz. Persze ez nem egy varázsküszöb, hanem egy összetett képletből származó viszonyítási alap. És a vicc az, hogy hiába ismerjük ezt az értéket, nem tudjuk pontosan kiszámolni, mi fog történni. A turbulencia ugyanis olyan, mint egy determinált káosz. Tudjuk, hogy milyen erők hatnak, ismerjük az egyenleteket, mégis a kimenet szinte lehetetlenül bonyolult. Ez az oka annak is, hogy például a hosszú távú időjárás előrejelzések nem tudnak pontosak lenni. A légkör viselkedése is sok helyen turbulens, és néhány apró változás pillanatok alatt elszabadíthatja a vihart. A fizikusok szinte reménytelenül próbálják meg zapolázni ezt a jelenséget. Szuperszámítógépek, kísérleti szélcsatornák, festéknyomkövetéses áramlásvizsgálatok mindazt a célt szolgálják, hogy jobban megértsük ezt az örvényekkel teli, szeszélyes világot. De ne csak a bonyolultságáról beszéljünk. A turbulencia gyönyörű. Van benne valami művészi, amikor a füst kavarog a gyertyalánk felett, vagy amikor a tejszín összefonódik a fekete kávéban. A természet gyakran alkot ilyen mintákat. Felhőörvények a viharokban, örvénykarok a galaxisokban, sőt még a Jupiter foltjában is. Mind purbules struktúrák.
és ezek valahogy mégis harmóniát, ritmust sugároznak. Mégis a legkülönösebb az, hogy bár a turbulens áramlás tele van káosszal, statikus értelemben mégis kiszámítható. Mit jelent ez? Azt, hogy bár egy adott örvény útja lehetetlenül kiszámíthatatlan, a nagy egész, az, hogy mennyi energiát visz át, hogyan oszlik el a hő, már statisztikailag jól jellemezhető. Mintha a káosz mögött ott rejtőzne egy mélyebb rend. És éppen ez az a filozófiai szépség, amit a fizika itt megsejt. A világ nem mindig akar kiszámítható lenni. Néha csak annyit enged, hogy valószínűségeket mondjunk. De ettől még nem veszítjük el a fonalat, csak másképp kell fognunk. A turbulencia tehát nem csupán egy bosszantó jelenség, amitől zajos a vízcsap, vagy nehéz hajózni a tengeren. Ez a természet egyik legizgalmasabb és legönfejűbb tánca, örvényekkel, ritmusokkal, lüktetéssel. Egyfajta folyékony szabadság, és bármennyire is próbáljuk leírni, képletekbe zárni, modellezni, valahol mindig megőrzi a titkát. Talán épp ezért nem tudunk betelni vele. Létezhet tökéletes folyadék? Ha a fizika világa egy mese lenne, akkor biztos lenne benne egy varázslatos lény, akit úgy hívnánk, tökéletes folyadék. Nincs benne surlódás, nincs benne örvény, nem csobog, nem habzik, nem zavarodik meg. Ha megindul, örökké halad. Nem lassul le, nem nyelődik el, nem feszeng, csak áramlik elegánsan és tisztán. Szinte túl szép, hogy igaz legyen. És az is, ez a folyadék nem létezik. De mégis miért olyan fontos? Az úgynevezett ideális vagy tökéletes folyadék a fizika egyik legfontosabb elméleti eszköze. Ez a képzeletbeli anyag nem rendelkezik viszkozitással, vagyis nincs benne belső surlódás. A folyadékrétegek nem húzzák vissza egymást, nem fékezik a mozgást. Ha elindítod, soha nem áll meg. Olyan, mint egy korcsolyázó, aki soha nem ér el a jég végére. Mert a jég végtelen, semmi sem lassítja le. Ez persze nyilvánvalóan nem a valóság. Nincs olyan anyag a Földön, amiben ne lenne legalább egy kis surlódás. De mégis a fizikusok gyakran használják ezt a modellt, mert segít tisztábban látni, hogyan működne a folyadék akkor, a semmi nem torzítaná a mozgását. Képzeld el, hogy egy csövön keresztül áramlik egy ideális folyadék. Mivel nincs viszkozitása, a cső falánál sem lassul le. A folyadék mindenhol ugyanazzal a sebességgel halad, mint egy katona alakzat, ahol mindenki egyszerre lép. Ez a tökéletes mozgás lehetőséget ad arra, hogy leegyszerűsített egyenleteken keresztül megértsük az alapelveket, amelyek egyébként elbújnának a valódi, nyugtalan folyadék viselkedésében. Ilyen például a Bernoulli törvény, amit az előzőekben már érintettünk. Ez a törvény ideális folyadékokra érvényes, vagyis olyanokra, ahol nincs energiaveszteség. Az ilyen rendszerben a teljes energia a nyomásból, a mozgásból és a magasságból származó megmarad. Ha valahol gyorsul a folyadék, ott csökken a nyomás, és fordítva, mint egy trükkös mérleghinta, ahol a két oldal sosem billen ki az egyensúlyból. A tökéletes folyadék fogalma különösen fontos akkor, amikor nagy léptékű jelenségeket akarunk modellezni. Például egy folyó viselkedését, vagy a levegő mozgását egy vihar közepén. Itt a részletek, mint a kisvörvények vagy a fal melletti surlódások néha elhanyagolhatóak, és a nagy kép számít. De persze tudjuk, hogy a valóságban mindig vannak veszteségek. A folyadék lassul, felmelegszik, örvénylik. Az ideális modell soha nem tökéletes. Mégis ez a tökéletes folyadék olyan, mint egy iránytű. Nem az a cél, hogy elérjük, hanem hogy tudjuk, merre tartunk. A tudomány történetében sokszor segített, ha előbb megalkottuk az ideált, és csak utána tértünk vissza a valósághoz. Gondolj csak arra, hogy a bolygók mozgását is először körpályákkal írták le. Ami nem volt pontos,
de irányt mutatott. Ugyanígy az ideális folyadék lehetővé teszi, hogy meglássuk az elveket a káosz mögött. Van még egy érdekes dolog. A modern fizika, különösen a részecskefizika és a kvantumhidrodinamika újra elővette a tökéletes folyadék gondolatát. Kutatók úgy találták, hogy bizonyos szélsőséges körülmények között, például a quark-gluon-plazma nevű elképesztően forró és sűrű anyagfázisban az anyag szinte tökéletesen áramlik. Annyira kicsi a belső zsúródása, hogy az egyik legideálisabb folyadékként viselkedik, amit valaha láttunk, még ha csak pillanatokra is, és csak laboratóriumi körülmények között. Ez persze már a jövő zenéje, de mutatja, hogy a tökéletes folyadék nem csupán egy mesebeli teremtmény, hanem inspiráció, egy irány, ami segít, hogy jobban megértsük a valóság bonyolult, nyugtalan, örvénylő természetét. Szóval legközelebb, amikor megkeversz egy pohár teát, és látod, ahogy az áramlás fokozatosan lelassul, tudd, amit látsz, az a valóság. De amit képzelsz hozzá, a tökéletesen, végtelenül surlódás nélkül áramló víz képét, az a fizika álma. Egy olyan világ, ahol a mozgás sosem áll meg, csak halad, csendben, tökéletesen. Hogyan keletkeznek a hullámok a víz felszínén? Álltál már tóparton, és nézted, ahogy a víztükre megmozdul egy apró szellőre? Egy kis levegő mozdulat, és már is fodrok szaladnak végig a felszínen, mintha a víz válaszolna a világ legfinomabb érintésére. De mi az a rejtélyes erő, ami ilyen finoman, mégis látványosan formálja a vízfelszínt? Hogyan keletkeznek a hullámok? Kezdjük azzal, hogy a hullám nem maga az anyag mozgása, hanem egy zavar terjedése. A víz nem vándorol el a parttól a túlsó oldalra, csak az energia halad. A molekulák körkörösen mozognak, kicsit fel, kicsit le, kicsit előre, kicsit hátra, de aztán visszatérnek a helyükre. Olyan ez, mintha egy stadionban egyszerre felugranának a nézők, és a hullám végig söpörne a nézőtéren. A nézők maradnak a helyükön, csak a mozdulat halad tovább. A vízhullám is pontosan ilyen. De honnan indul el ez a zavar? A legtöbbször egy külső erő hozza létre. Lehet ez a szél, egy kő, ami belecsobban a vízbe, vagy akár egy hajó, ami elhalad. Ezek az erők elmozdítják a felszínt, és ezzel energiát adnak át a rendszernek. A víz viszont nem nyeli el azonnal ezt az energiát. Inkább megpróbálja szétosztani magában. Ekkor indulnak meg a hullámok, mint az információ, ami egy közösségben elindul és egyre több embert elér. A hullámokat többféleképpen is osztályozhatjuk. Az egyik fontos különbség a felületi és a térbeli hullámok között van. A tó felszínén látott fodrozódás felületi hullám. Itt a gravitáció és a felszíni feszültség az uralkodó erő. Képzeld el úgy, mintha a víz felszínén egy vékony, láthatatlan hártya lenne, ami rugalmasan feszül. Ha megnyomod, az egész remegni kezd, mint egy dob, és mivel a víznek van súlya, a gravitáció is beleszól. A megemelkedett rész vissza akar esni, de lendületből túllendül, így alakul ki az oszcilláció, vagyis az oda-vissza mozgás. A másik típus a nyomáshullám, ami már nem csak a felszínt érinti, hanem az egész folyadék belsejét. A legegyszerűbb példa a hang. Igen, a hanghullámok is terjednek a vízben, sőt, még jobban is, mint a levegőben. A bálák például elképesztő távolságokon át tudnak kommunikálni a mélyben, mert a víz sokkal hatékonyabban továbbítja a rezgéseket. Ez a fajta hullám nem a felszín fodrozódása, hanem apró, gyorsan ismétlődő sűrűsödések és ritkulások sorozata. Mint amikor valaki dobol az ujjával az asztalon. És van még egy furcsa, de izgalmas típus, az úgynevezett álló hullám. Ez akkor alakul ki, amikor a hullám visszaverődik és összefésülődik saját magával.
Ilyenkor olyan hatást látunk, mintha a víz egy helyben hullámozna. Nem halad előre, de nem is nyugszik meg. Mintha maga a tó próbálna dalolni, de nem találja a hangot. Most jöjjön egy kis személyes kedvencem, a hajóhullám. Ha figyeltél már egy vitorlást vagy motorcsónakot, észrevehetted, hogy mögötte egy jellegzetes V-alakú hullámsor alakul ki. Ez a hajó által keltett zavar terjedése. A víznek alkalmazkodnia kell ahhoz, hogy valami hasítja a felszínét. És ennek az alkalmazkodásnak a mintázata a hullám. A hullámok természetesen nem örök életűek. Előbb-utóbb csillapodnak. Ennek oka főként a víz belső súrlódása, az a bizonyos viszkozitás, ami fokozatosan elnyeli az energiát. Ezért látod azt, hogy egy tó felszíne, amit egy kavics megzavart, néhány másodperc múlva újra kisimul. A víz emlékezik a történtekre, de nem sokáig. És most jön a csavar. Nem csak a víz tud hullámokat kelteni, bármilyen folyadék, sőt, még a levegő vagy akár a plazma is képes ilyen energiaterjedésre. A hullám egyetemes nyelv. Egy forma, amelyen keresztül az anyag megmutatja, itt történt valami. És azt nem felejtette el azonnal. Szóval, amikor legközelebb egy esőcsepp hullik a tóba, és apró körök indulnak szét minden irányba, gondolj bele, ott éppen egy információ terjed. A világ üzen valamit, csak épp a víz nyelvén. És milyen szép ez a nyelv, nem igaz? Csak figyelni kell rá. Mi történik, ha egy test mozog a folyadékban? Képzeld el, hogy bedobsz egy kavicsot a vízbe. Nem csak hullámokat kelt, hanem maga a kavics is elkezd beszélgetni a folyadékkal. És ez nem udvarias társalgás. Ez egy fizikai vita. A test azt mondja, én most megindulok. A folyadék meg visszaszól. Rendben, de ezt nem fogod könnyen megúszni. A test mozgása ugyanis változást kelt a körülötte lévő áramlásban, és a folyadék ezt nem mézi tétlenül. Kölcsönhatás alakul ki, ami nem csak látványos, de tudományosan is elképesztően fontos. Nézzük először a legegyszerűbb esetet. Ha egy kis test, mondjuk egy golyó, egyenletesen mozog egy álló folyadékban. Első ránézésre azt gondolhatnánk, hogy a test csak halad előre, és ennyi. De nem. A folyadékot el kell tolni az útjából, ezért ellenállás alakul ki. A test megbontja az egyensúlyt, a folyadék pedig visszanyom. Ezt nevezzük közegellenállásnak, vagy más néven hidrodinamikai ellenállásnak. Minél gyorsabban mozog a test, annál nagyobb ez az erő. Lassú mozgásnál inkább a viszkozitás dominál. A folyadékrétegek hozzátapadnak a testhez és visszafogják. Gyors mozgásnál viszont örvények keletkeznek mögötte. Ezek szinte letépik a folyadékot a felszínről, és drámaian megnövelik az ellenállást. Ez a jelenség jól ismert például sportautók tervezésénél. Egy sportkocsi nem csak azért lapos és ívelt, mert jól néz ki, hanem mert ezzel csökkenteni lehet a légellenállást, ami valójában ugyanaz, mint a vízben tapasztalható hidrodinamikai ellenállás, csak más közegben. A cél az áramvonalasság. Ez azt jelenti, hogy a test formája követi a körülötte áramló folyadék mozgását, nem zavarja meg túlságosan, így kisebb lesz az ellenállás, és hatékonyabb a mozgás. A természet ebben is mester. A halak teste hosszúkás és sima, a madarak szárnya kecsesen ívelt, a tengeri emlősök bőre sejmesen csúszik. Mindez azért, hogy a mozgás során a víz vagy a levegő a lehető legkisebb zavarral siklódjon el mellettük. Ha valami nem áramvonalas, azt az evolúció hosszú távon kihagyja a versenyből. Mi történik akkor, ha a test nem csak halad, hanem például forog, remeg, vagy épp lapátol? Nos, ekkor jönnek az igazán izgalmas dolgok. Egy lapátkerék például nem csak eltolja maga elől a vizet, hanem tolóerőt is kelt. Ez az elv működteti a hajókat, a turbinákat, sőt, még a vízimalmokat is.
A forgás vagy lökés a vízben irányított áramlást hoz létre. Ezt hívják reaktív hatásnak. A test a folyadékot egy irányba lökve saját magát az ellenkező irányba hajtja. Newton harmadik törvénye itt is működik, csak folyadékban. És akkor még nem beszéltünk a cirkuláció fogalmáról. Ha egy test körül a folyadék örvénylik, az újabb erőhatásokat szül. Ilyen például a híres Magnus hatás. Ez az, ami miatt a focilabda kanyarodik, ha megpörgetik. A forgó test körül a levegő sebessége nem egyenletes. Így a nyomás sem lesz az. Ez elhajlítja a mozgást. És ha ezt a jelenséget jól kiismerjük, lehet vele trükközni. A sportpályán és a laborban egyaránt. Még egy fontos dolog. Ha egy test nagy sebességgel mozog, akkor a mögötte keletkező örvények energiát visznek el. Ezt nevezzük örvényveszteségnek. Ilyen például az a jelenség, amit a repülőgépek szárnya mögött látsz a párafelhőben. Ezek az örvények nem csak szép spirálformák, hanem konkrét energiaveszteségek. A cél tehát mindig az, hogy ezeket minimalizáljuk. A test és a folyadék találkozása tehát nem egyszerű. Egy folyamatos alkudozás az energia, a forma és a mozgás törvényei között. A test tol, a folyadék húz, az örvények táncolnak, a nyomásviszonyok újra rendeződnek, és mindez olyan gyorsan és bonyolultan történik, hogy még a legfejlettebb számítógépek is izzadva próbálják kiszámolni. De mi emberek mindig is szerettünk beszélgetni a közeggel. Tanultunk a halaktól, tanultunk a madaraktól, megfigyeltük a kavicsok viselkedését, és végül megalkottuk a repülőgépeket, tengeralattjárókat, szörfdeszkákat. Mert bár a folyadékok nyelve bonyolult, ha figyelünk rájuk, megtanítanak minket repülni és úszni. És ez azért elég szép alkú. Nem. Létezik-e olyan, hogy kvantumfolyadék? A víz, az olaj, a levegő, ezek mind-mind hétköznapi folyadékok. Látjuk őket, érzékeljük, isszuk, belélegezzük. Tudjuk, hogy hullámzanak, örvénylenek, hogy néha csendesek, máskor vadul tombolnak. De mi történik akkor, ha a hőmérsékletet olyan elképesztően alacsonyra hűtjük le, hogy a részecskék már szinte meg sem rezzennek? Hogy az anyag mintha megállna, vagy épp ellenkezőleg, tökéletesen örökké áramlana. Nos, itt kezdődik a kvantumfolyadékok világa, és hidd el, ez már nem a pancsolós medence kategória. A legismertebb példa egy ilyen különleges anyagra a szuperfolyékony hélium. Ez egy olyan állapot, amit csak akkor érhetünk el, ha a héliumot majdnem a 0 Kelvin fokhoz, vagyis az abszolút nulla hőmérséklethez közelítve lehűtjük. Ilyenkor a hélium valami elképesztő dolgot művel. Elveszíti a viszkozitását. Igen, jól hallottad. Semmi belső súrlódás. Nulla, zéró. Ez azt jelenti, hogy ha egy csövön keresztül elindítod ezt a szuperfolyadékot, az soha nem áll meg. Nincs súrlódás, nincs ellenállás, semmi sem lassítja. Ha egyszer megindul, megy. Örökké. Mintha a mozgás maga is halhatatlanná vált volna. És ez még csak a kezdet. A szuperfolyékony hélium például képes kimászni az edényből. Igen, ez nem túlzás. A tartály falán egy vékony filmréteget képez, majd elindul felfelé, át a peremen és lecsorog kívül. Mintha azt mondaná, engem nem tart vissza semmi, se a gravitáció, se az anyag határai. Ez nem varázslat, ez kvantummechanika. De mitől lesz egy folyadék ilyen különleges? A válasz a részecskék kollektív kvantumállapotában rejlik. Amikor nagyon lehűtünk egy anyagot, akkor a benne lévő részecskék egyre kevesebb energiával rezegnek. Egy ponton túl annyira lelassulnak, hogy már nem lehet őket külön-külön értelmezni. Elkezdik ugyanazt a kvantumállapotot betölteni. Úgy mozognak, mintha egyetlen egységes entitássá váltak volna. Ez az állapot a Bose-Einstein kondenzátum. Ebben a kondenzált világban a részecskék többé nem viselkednek egyénként. Kollektíven egységesen reagálnak. Ez olyan, mintha egy foci csapatban hirtelen minden játékos ugyanazt gondolná,
ugyanarra lépne, és pontosan ugyanakkor rúgná a labdát. Ez nem csapatmunka, ez kvantumszinkronizáció. És hogy miért izgalmas ez? Egyrészt, mert olyan jelenségeket tesz lehetővé, amiket máshol nem látsz. Például kvantumörvényeket, amelyek nem szétterjednek, hanem rögzített méretű spirálokként maradnak fenn. Ezeknek az örvényeknek konkrét kvantumszámai vannak. Nem lehetnek akármekkorák. Olyan ez, mintha a természet beépített vonalzót használna, és azt mondaná, örvény? Jó, de csak ilyen és ilyen méretben készülhet. Másrészt a kvantumfolyadékok tanulmányozása nem csak laboratóriumi kíváncsiság. Segíthet megérteni a neutroncsillagok belsejét, ahol elképzelhető, hogy a sűrű anyag hasonló szuperfolyékony állapotban van. De szerepük lehet a szupravezetés megértésében is, az elektromosság súrlódásmentes áramlásában. Sőt, talán egyszer még a kvantumszámítógépek működésében is. A kvantumfolyadék tehát nem csak egy extrém kémcsőbeli furcsaság, hanem az anyag határainak feszegetése. Megmutatja, mi történik, ha teljesen elnémítjuk a hőmozgást. Ha mindent lecsillapítunk, ami zajos, zavaros, kaotikus, és csak az alapvető törvényeket hagyjuk működni. És amit látunk, az nem valami fagyott, halott világ, hanem egy új rend, egy olyan mozgás, amely minden másnál tisztább. Egy folyadék, ami nem csak áramlik, hanem tökéletesen tudja, hogyan kell áramlani. Szóval igen, létezik kvantumfolyadék. Nem a fürdőkádban, nem a Dunában, de ott van, ahol az anyag legmélyebb, legtisztább formáját keressük. Ahol a fizika már nem csak elmagyaráz, hanem elcsendesít. És amit ott találunk, az talán nem is a jövő, hanem az univerzum legősibb titka. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben a különleges utazásban a folyadékok világába. A patakok csobogásától egészen a kvantumfolyékony héliumrejtermeiig. Remélem sikerült úgy elmesélnem ezt a történetet, hogy ne csak értsd, de érezd is, milyen lenyűgöző ez a látszólag hétköznapi, valójában elképesztően összetett világ. Ha van kedved, írd meg kommentben, melyik résznél kaptál rá a témára igazán, vagy hogy van-e olyan hétköznapi jelenség, amit most már más szemmel nézel. Nagyon kíváncsi vagyok a gondolataidra, és a beszélgetés mindig értékesebb, ha többen kapcsolódunk bele. Ha szeretnéd támogatni a csatornát, és egy kicsit beljebb lépni ebbe a tudományos közösségbe, csatlakozhatsz csatornatagnak is. Ott plusz tartalmak, szavazások és kulisszatitkok is várnak rád. Ne felejts el feliratkozni, és ha szeretnél elsőként értesülni az új részekről, nyomd meg azt a kis harangikont is. És ha még van időd, nézz körül a többi videó között is. Lehet, hogy a következő felfedezésed már csak egy kattintásra van. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar, stay curious and discover the wonders of the world.